Említettél egy szélsőséges példát, ugye, hogy hetente vagy 2 hetente megyünk az én szüleimhez, de te anyádhoz elég egy évben Igen. egyszer elmenni. Erre egyébként én nagyon gyakran tapasztalok pozitív példát is, amikor a pár azt mondta, hogy figyelj, beszéljük meg. És leültek, elmondta a pár egyik tagja, hogy figyelj, én nagyon nem szeretnék anyádhoz menni, ezért, meg ezért, meg ezért. Nekem ez nem okoz jó érzést, sőt kifejezetten stresszt okoz nekem, egy belső feszültséget okoz nekem. Én nem szeretnék ott álhatatoskodni, vagy alakoskodni, hogy minden rendben és minden szép és jó. Én el tudom fogadni, hogy az anyád nem szeret engem, vagy nem kedvel engem, de akkor nekem se kelljen ebbe részt vennem, mert ez valahol kölcsönössé válik egy idő után, akkor is, ha ugye nem így indul a anyukával, apukával a kapcsolat, de akkor engedtessék meg, hogy én azt mondjam, hogy jó, akkor én innen stoppot mondok, jó, tehát, hogy én ebben nem szeretnék részt venni, de nem korlátozom, és nem várom el azt, hogy te ebben részt vegyél, akkor mész, akkor hívod, akkor látogatod meg a szüleidet vagy anyádat, amikor neked jól esik. Tehát, hogy, és ez egy működőképes dolog tud lenni, mert ehhez a másik fél is aktívan hozzátette azt, hogy oké, empatikusan végig gondolta, ugye aktív figyelőként, hogy mi okozta ezt a szituációt, megértette, hogy ő ebben már nem tud segíteni egyik félnek sem, mert amit lehetett, ő ebben már beletett, mint pár, és azt mondta, hogy jó, hát akkor legyen így. És azóta ez egy működőképes történet, és senkiben nincsen tüske. Tehát ez benne a legszebb, hogy sokszor azt gondoljuk, hogy ahogy te is mondtad, hogy ez a nem merjük azt mondani, hogy figyelj, nekem ehhez rohadtul nincsen kedvem, mert hogy mit fog gondolni a párom, vagy mit fog gondolni a szomszéd, vagy mit fog gondolni a párom anyja, hogy én azt mondtam, hogy nem. Holott lehet, hogy ő pont ugyanúgy áll hozzá, hogy jó, hál' Isten, egyel kevesebb, és teljesen rendben tud működni ez a történet. Említetted ugye ezt is, hogy amikor anyós vagy após erős kontroll alatt próbálja tartani a családot. Én ezt tapasztalom a legégetőbb problémának, hogy akár az ünnepnapokon is, ugye főleg így karácsony meg egyéb ünnepek környéken megjelenik anyós após is. Miért levest csináltál, miért nem azt csináltál, hogy néz ki a lakás, miért nincs letörölve a por és társai, hogy lehet kezelni egy ilyen nagyon erős kontrollt úgy, hogy nem a születés, tehát nem a származási családon kritizál, vagy teszi a megjegyzéseket. Hát én itt megint Kozma Viszkeleti Dánielt idézném. Elnézést, de az ő munkásságát egyébként imádom Nagyon ebben a szeretem. témában. Ö, Ő szokott egy ilyen példát mondani, hogy ugye létrejön az új család, a férnek az anyja meg van hívva ebédre, oda megy, belekóstol a húslevesbe, a menny éppen nincs ott, hanem terít, nem csinál valamit, belekóstol a húslevesbe, ránéz a fiára, és azt mondja, hogy na, kisfiam, majd ha legközelebb jössz, akkor főzök neked egy normális húsleves. És Oké. erről mindig azt szoktam mondani, hogy ilyenkor egy jó pár, ugye, aki leszakadt a megfelelő mértékben a származási családjáról, ő megvédi a párját, és azt mondja, hogy anyukám, én nagyon szeretem a feleségem húslevesét, és mi ebben a házban, a mi családunkban így esszük a húslevest, Így van. ettől függetlenül, mikor hazamegyek hozzád, ugyanolyan szívesen megeszem a te húslevesedet is. Tehát mikor az a dolog megtörténik például, hogy valaki az anyja, apja eljön vendégségbe, és kritizálja az ottani körülményeket, mert hogy nem jobbra van keverkedve a leves, hanem balra, mert 3 porszemet talált a szekrényen, mert szerinte nem akkor kéne aludni a gyerekeknek, amikor ugye az új család ezt kitalálta, akkor ugye több forgatókönyv is van. Tehát egy normális párkapcsolatban ez úgy néz neki, hogy akkor azt mondja a férfi vagy a nő, hát most ugye attól függ, hogy kinek a családjáról van szó, hogy figyú, ez a mi családunk, ez a mi házunk, itt azok a szabályok vannak, amiket mi megalkottunk, tiszteletben tartjuk, hogy ti nem így neveltetek bennünket, de ez a mi életünk, hogyha nem tudjátok ezt kritika nélkül kezelni, akkor megkérnélek benneteket, hogy ne gyertek el többet. Számomra ez lenne a normális válasz. Ez teljesen asszertívan, mindenféle anyázás is megbántás nélkül el lehet mondani egyébként, mert hogyha nagyon sokszor érzi azt
párod, hogy hagyod ezt a dolgot eluralkodni, és nem véded meg, akkor ott egy nagyon nagy romlás indul meg a Szakadék. kapcsolatban egyébként. Tehát én azt szoktam mondani, hogy legalábbis ezt tanultam családállításon egy jó példaként, hogyha engem egy ilyen ér legközelebb, hogy valaki most tök mindegy, bárki eljön hozzám vendégségbe, és a párom nem áll ki mellettem, mert hogy van 3 szem por, vagy nem elég sós a húsleves, vagy tehát mindig valamilyen bagatel dolgon kezdődik ez a szarkasztikus piszkálódás. Ritkán fajú tettlegességig a dolog egyébként, de ilyenre is van példa. Hogy akkor azt mondom, hogy jó, hogyha a párom nem véd meg engem, akkor azt én elkönyvelem annak, hogy még mindig afelé, a család felé van nyitva, de én meghúzhatom a saját határaimat. Tehát nekem jogom van azt mondani, hogy köszönöm, hogy eljöttetek vendégségbe, ez az én házam, az én szabályaim, az én családom boldog ebben, és megértem azt is, hogy ti nem így akartok élni. Ha nem tetszik, ahogy élünk, akkor legközelebb akkor gyertek, mikor hívlak benneteket. És ezzel egyáltalán semmi csúnyát nem mondtál. Annyira nagyon meg fognak döbbenni ezen a Igen. teljesen higgadt, ilyen pajzsról visszapattintós kommunikáción, hogy nem tudnak már olyan kifogást, tehát ez ellen nem lehet kifogást fölhozni. Ez ellen Hát, a hogy kérdést sem viselkedés tettél ellen. fel, ha nem közöltél, Igen, igen. igen. Kiálltam magamért, elfogadtam azt, hogy ez az én családom, ez az én területem, akárhogy is nézzük. Ha nem tetszik, és csak kritizálni tudtok, és én azt gondolom, hogy én most már vagyok olyan öreg, hogy ezt így mondhatom, hogy én elhatároztam, hogy legközelebb bizonyos szituációban én megyek vendégségbe, és ott bántanak engem, akkor én fogom magam is eljövök. És engem ez Igen. teljesen hidegen hagy egyébként, hogy ki mit szól. Az lenne a legrosszabb, hogyha elkezdenék ott veszekedni, cívódni és sértődgetni, de hogyha fölállok és azt mondom, hogy köszönöm az ebédet, de így megkérnélek, hogy ne beszélj velem, mert ez így fáj nekem, és én fogom magam is fölállok és eljövök, akkor az egy teljesen asszertív, és számomra teljesen elfogadható viselkedés például. Az nem, hogy elkezdem leanyázni a másikat, meg Igen. ráemelem a széket, meg összetörök valamit, meg mint dúgvad állat módjára ott hisztériába kezdek mindenki előtt, az nyilván nem egy felnőtt viselkedési mód, de ez, hogy meghúzom a határaimat, és otthon elmondom, hogy figyelj, apád, anyád így beszélt velem, állandóan lenéz, kritizál engem, és én nem fogok hozzá elmenni, mert ettől én egy sokkal jobb embernek tartom magam, akkor nem megyek el maximum hozzájuk. Szerintem egyáltalán semmi kivetendő nincs abban, hogyha a saját szüleimet gyakrabban látogatom, mint a páromnak a szüleit. Tehát ez egy ilyen régi beidegződés az embereknél, biztos te is ismersz, főleg a szüleid generációjából olyant, ahol így vasárnaponként volt letudva ez az anyádékhoz is elmentünk, az én anyámékhoz is elmentünk, és mindenhova beütünk egy Tényleg. bácselejre, ami egyébként senkinek a háta közepére nem hiányzott, mert már saját anyáddal se akarsz hetente beszélgetni, a párod anyjával meg pláne nem, és ez az egész ilyen kényszeredett volt. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a mai világban már ez teljes mértékben megoldható. Ha az anyós, após, anya, apa megsértődik ezen, hát az mind az övé. Én ennyit tudok mondani, hogy azt neki kell földolgozni. Ö, Nyilván nagyon nehéz, és mivel én azt látom, hogy anyával kapcsolatban ugye a férfiak sokkal konfliktus kerülőbbek, az apával kapcsolatban meg a lányok mennek inkább le az apa szintje alá, és ott ők konfliktus kerülőbbek. Nehéz ezt jól kezelni a saját szüleink felé, de nem megoldhatatlan. Tehát nyilván nagyfokú tudatossággal kell ezt. Én azt gondolom, hogy nem szabad hagynunk, hogy megmérgeződjön a párkapcsolatunk azzal, hogy valamelyikünknek a szülei folyamatosan beletipornak a lelkünkbe. Tehát ez párkapcsolatgyilkos. Igen, két dologra szeretnék reagálni. Az egyik, ugye, amikor mondtad, hogy a párunk kiáll mellettünk. Ugye nagyon sokszor az emberek nem is igazán tudják, hogy van-e mi tudat a kapcsolatunkban, vagy nincs mi tudat, és ez egy baromi jó szűrője ennek, hogy egy konfliktus helyzetben
teljesen mindegy, hogy nekem igazam van-e, vagy nincs igazam. A páromnak és Gyól kutya kötelessége mellettem kiállni, és engem támogatni, akkor is, ha éppen nincs igazam. Majd amikor hazamentünk, akkor el lehet kettesben beszélgetni arról, hogy figyelj szívem, abszolút értem a felindultságodat, vagy a gondolatodat, de ezt meg ezt lehet, hogy nem kellett volna, vagy nem így kellett volna. De a világgal szemben igenis a mi tudatot úgy tudjuk leszűrni, hogy a párunk mellénk áll-e ki akkor Így is, ha van. adott esetben nincs igazunk. A másik ilyen, hogy igen, hogyha nem érzem jól magam egy helyen, tehát az is egy önmagunkkal szembeni fejlettségi mutató, hogy én fölállok-e és eljövök-e onnan, ahol én nem érzem jól magam. Ugyanis mindig dönthetsz másképp. Tehát, hogy Ez így. attól, mert én fölálltam és elmentem anyóséghoz, apóséghoz a kötelező leves túrára, az nem azt jelenti, hogy nekem ott mindent el kell tűnöm. És ha én Így van. tartok ott, hogy azt mondjam, hogy figyelj, én megtettem az első lépést, itt voltam, jelen voltam, de én azt gondolom, hogy ez nem úgy sikerült, ahogy kellett volna, vagy nem úgy viselkednek, ahogy kellett volna. Én ebben a továbbiakban nem szeretnék részt venni. Igen, akkor álljunk föl, és minden bűntudat nélkül jöjjünk el, hiszen önmagunk felé is tartozunk felelősséggel és annyival, hogy nem maradunk benne méltatlan helyzetekben. Viszont fölmerült bennem egy kérdés, hogy mondjuk, hogyha a párunk egy ilyen helyzettel találkozik, hogy én nem jövök ki a születési családjával. Egy párnak melyik a jobb döntés a pár másik felének, hogy közvetít esetleg, vagy mondjuk határt húz? Mi a jobb megoldás ilyen vagy születési és választott család feszültségekor? Hm. Hát nyilván otthon először párként meg kell beszélnünk, hogy mi az, amire én hajlandó vagyok. Tehát mondjuk mit tudom én, hajlandó vagyok havonta vagy 2 havonta egyszer találkozni velük, de egyébként abban az esetben, hogyha megint belém gyalogolnak, akkor megköszönöm a lehetőséget, fölállok és eljövök. Vagy azt mondom, hogy hát hallottam én itt nagyon durva sztorikat is a szüleim generációjában, majd mindjárt kitérek rá, hogy mik voltak. Vagy azt mondom, hogy egyáltalán nem vagyok hajlandó velük találkozni. Én ezt a határt, ezt meghúzom, normálisan lekommunikálom a páromnak, hogy ezért, ezért és ezért. Szerencsés esetben megérti a párom. Kevésbé szerencsés esetben ugye ez az, amivel nem tudsz mit kezdeni, mert ő nem tudja a te szemüveget fölvenni, mert nem képes erre egyszerűen, akkor ebből a balhé van otthon. Hát és ez a párodnak egy mekkora frusztráció, hogy neki ezt le kell kommunikálni, hogy figyelj, nem fog idejönni a férjem, nem fog idejönni a feleségem, mert ő ezt így érzi, és még a másik oldalon is pampognak neki. Tehát, Igen. hogy gyakorlatilag két tűz közé kerül ilyen esetekben, de hát nyilván ott akkor azt át kell gondolni, hogy mennyire szeretem én azt az embert, akivel együtt élek. Hogy mekkora problémát jelent ez számomra, hogy ő nem kísér el a szüleimhez. Hogyha nekem ezzel egy feszültségfaktorom csökken, hogy csak én egyedül megyek el oda, és úgymond csak a szüleimmel kell megküzdenem, de otthon vár a párom, aki teljesen higgadt, nyugodt, és ha bármi történik a származási családomba, hazamegyek, megölel és megvigasztal, és ez elfogadható nekem, akkor mondjuk speciál egy nyert ügyről beszélgetünk, ilyen kényes helyzet esetén is. Hogyha a párom nem képes ezt elfogadni, és nem érti meg, hogy én miért nem tudom feltétel nélkül szeretni és elfogadni az ő szüleit, ott ugye az egy nagyon nagy konfliktus, meg egy évekig tartó ilyen zűrzavar. Én azt gondolom, hogy az első lépés a határhúzás. Ha kell, akkor de én ezt csak a legvégső esetben szoktam mondani, hogyha ha kell, akkor egy teljes elzárkózás, de nagyon fontos ilyen esetben a párunkat biztosítani arról, hogy igen, én elfogadom, hogy te szereted a szüleidet, így, ahogy vannak, menj, találkozz velük, segíts nekik a bevásárlásba, ebbe, abba, amabba, a hétköznapi dolgaik elintézésébe, de itt is be kell tartani egyébként azt a határt, és ezt már az előbb akartam mondani, hogy ez addig működőképes ez a dolog, amíg a közös családunknak a rovására nem megy. Tehát, hogyha állandóan az van, hogy most mondjuk anyád vagy apád fölhív, hogy minden hétvégén menj át és nyíld le a füvet, vagy nem tudom, menjetek el a Lidlbe minden most csak mondok ilyen általános Igen. példákat,
bevásárolni, és neked arra nem jut időt, hogy most, tehát az új családodhoz fordulj, mert hogy anyád meg apád állandóan kitalál valamit, az nem egy elfogadható Így dolog. van. Tehát itt az egészséges határokat ki kell alakítani.